Na sziasztok, bemutatjuk, hogy kell egy bottal focizni Ancsával, barátnőmmel. Na. Ez amúgy Ancsa egyre messzebb jön. Szigorúan az út közepén. Kivéve, hogyha véletlenül a tárcsot félre rúgja. Várja. Nézd! Amúgy nem nézem, hogy... Jó, de őszinte, lehet, ez a címe. Botfaci, úgy fogom elnevezni ezt a videót. Szóval ment. Elment valahova végül is. Egy kis remelet is vele kirúgva. Itt a bot... Oh! Így csak. Jó. És ennyi volt a mai videó.